I don't know what you think when you see me here in front. Nem tudom, hogy mire gondoltok, amikor engem láttok itt. I would like to go a little bit in your brain and see what you're thinking. És szeretnék egy kicsit bemenni a ti fejetekbe, és azt látni, hogy mit gondoltok. Who is this chocolate man? Ki ez a csoki ember? I'm my wife's chocolate man. Because she's white. Igen. Ugye az én feleségem, ő fehér, ő nem olyan, mint én. So a little bit about my testimony. Maybe some of you already heard many times. Nyilván vannak olyanok közületek tűről, akik már hallották párszor. But it's interesting because your life testimony is very powerful. De úgy gondolom, hogy mégis érdekes, mert minden egyes bizonyságtétel, minden egyes élet nagyon erőteljes, érdekes. Because when people look at you and they see what God has done through you, it's amazing. Mert amikor az emberek rátok néznek, és láthatóvá válik, hogy Isten mit tesz rajtatok keresztül, az döbbenetes. There's no way to say otherwise. This is the power of God. És nem mondhatunk erre más, csak azt, hogy az Isten ereje. So I'll need to make a very short version today because I already preached. És nyilván, mivel már prédikáltam, nem akarom hosszúra nyújtani, ezért egy rövidebb verziót adok át nektek. But we'll have time for you to make questions later on, I think so, isn't it? De utána még lesz alkalom kérdezni, hogyha vannak kérdések. So I was born in a very poor and dysfunctional family. Én egy nagyon szegény és nagyon nem megfelelően működő családban születtem. My father was an alcoholic. Az én édesapám alkoholista volt. And very aggressive. És nagyon agresszív. My mom, she was not living with us at that time. She was living in the big city. Az én édesanyám akkor nem velünk élt, hanem a nagyvárosban. And she would work there the whole week, and she would come in the weekends. És ebben a városban dolgozott a hétközben, és utána hazajött hétvégére. That was the best moments. És ez volt a legjobb pillanata az életemnek akkor. Because somehow she would try to protect me from my father. Mert az édesanyám próbált valahogyan megvédeni az édesapámtól. Being himself very aggressive, sometimes she would rather be beaten than allow him to beat me. És ahogy mondtam, az édesapám nagyon agresszív volt, és néha az édesanyám közénk állt, és inkább elviselt, hogy őt verjék, és nem engedte, hogy minket bántsanak. It was many years later that I found out that she was not my biological mother. És csak hosszú évekre rá derült ki, hogy ő nem is az én biológiai édesanyám. She was a kind of stepmother. Hanem egyfajta mostohanya, azt köszönöm. So the story they tell is that my mother got pregnant on me, but she was alcoholic as well. És ugye ahogy mondják, vagy mások elmondták, hogy amikor az én biológiai édesanyám ugye terhes lett, ő is alkoholista volt. So by God's provision, he kidnapped me and took me to my stepmother. És Isten gondviselése folytán az én édesapám valahogy elrabolt, és az én mostohanyámhoz vitt. And a couple of months later, she died because of alcohol. És sajnos pár hónapra születésem után az én biológiai édesanyám meghalt ugye az alkoholizmus miatt. And today she makes fun of this. She said, "When you came, you're so ugly." És ugye néha mostohanyám ebből olyan értelemben erről az egész történetből egy kicsit derűsen nyilatkozik, mondja, hogy hát olyan kis undok módon néztél ki, nem voltál túl szép, amikor hozzám kerültél. I hope this is in the past. De remélem, hogy ez csak a múltra igaz, nem a jelenre. I'm married, so. Igen, nyilván. Valahogy megházasodtam. And she said I was full of wounds. De ugye azt mondta, hogy tele voltam sebekkel, amikor hozzákerültem. And she took care of me, she cleaned me. És gondoskodott rólam, ugye, megtisztított, tisztálásott. And she loved me. És szeretett engem. So I lived with my father until I was about 6 years of age. És körülbelül 6 éves koromig az édesapámmal éltem együtt, laktam együtt. After so much violence and abuse, then I said, I must run away from this man, otherwise he will kill me. És ugye, mivel tényleg annyi módon bántalmazott, 6 éves koromban azt mondtam, hogy el kell mennem innen, mert lehet, hogy egy nap megöl. One of the most remarkable times was one day when I sat some dry leaves behind the back of our house on fire. És ugye
emlékszem egy ilyen pillanatra, amikor ott a házunk mögött voltak ilyen száraz levelek, és azokat meggyújtottam. And that day he beat me like he would beat a grown-up man, but I was just 6 years old. És úgy megverte azon a napon ezért, mintha egy felnőtt lettem volna, de csak 6 éves gyerek voltam. And he would press my head against the mattress so I could not breathe. És oda nyomta a fejemet erősen a matracba, úgyhogy nem kaptam levegőt, és kiabálni se tudtam. But whenever I could breathe, I would say to him, I promise you one day when I grow up, I will come back for you. És emlékszem, hogy azt viszont, amikor levegőhöz jutottam, mondtam neki, hogy megígérem, hogyha felnövök, majd egyszer visszajövök érte. And I'll take revenge. És bosszút állok. And he would beat me even more. És nyilván még inkább megvert. So one day we went out to collect some wood for fire. És egyszer kimentünk, hogy némi tűzifát gyűjtsünk. And I saw that he was a little bit distant from me. És láttam, hogy egy kicsit eltávolodott tőlem. So I ran away in the opposite direction. És megfordultam, és a másik irányba futottam. And I could only hear his voice shouting my name. És csak azt hallottam, hogy kiabál utána. And I didn't look back. És nem néztem hátra. I walked 45 kilometers until the place that my mom used to work. 44 kilométer gyalogoltam addig, amíg elértem azt a helyet, ahol az édesanyám dolgozott. I remember when I arrived to the big city, it was nighttime. És emlékszem, hogy amikor beértem a nagyvárosba, akkor éjszaka volt. I was afraid. Féltem. I was feeling cold. Nagyon fáztam. And two policemen, they came to me. És 2 rendőr odalépett hozzám. And they asked me where I came from. I wouldn't say. És ugye megkérdeztek, hogy honnan jövök, nem válaszoltam nekik. So they promised me that they would find me a place to stay overnight. És ugye megígérték, hogy találnak nekem egy helyet, ahol éjszakára ott maradhatok. And that was a prison for kids. És ez egy gyerekbörtön volt lényegében. With 6 years old, I was behind a bar, and that was my place. Ugye 6 évesen ott voltam a rácsok mögött, és ez volt a hely. That facility doesn't exist anymore. Ez már nem létezik többé, ez a börtön. Because it was so bad that they could not continue with that. Mert annyira rossz volt, hogy egyszerűen nem bírták. And that actually they farm new criminals. They farm new criminals. És nyilván ez a gyerekbörtön aztán újabb bűnözőket nevelt ki magából. So someone told me, unless you're part of a gang, you cannot survive in this place. Aztán valaki, ahogy így sodródtam, valaki azt mondta, hogy ha nem csatlakozol valamifajta bandához, akkor nem fogsz életben maradni. So I joined this gang. Tehát egy banda tag lettem. And they promised to help me escape that place. És ők segítettek nekem, mondom, itt a börtönben, hogy ki meneküljek, tehát valahogy kiszabaduljak innen. As I step outside, they said, now you work for us. És ahogy kikerültem, azt mondták, hogy mostantól nekünk dolgozol. I remember they used the word slave. You'll be our slave now. És azt a szót használták egész pontosan, hogy mostantól a mi szolgánk lesz. And that's what I started to do only when I was only 6 years of age. És ez az, amit 6 éves koromban elkezdtem. I used to break into people's house because I was this small. Open the door for them. They would come, rob everything, sometimes destroy the house. És mivel ugye 6 éves voltam és kicsi, ezért arra használtak, hogy betörjek emberek házába, kinyissam ugye az ajtót, és így beengedjem a többi bandatagot. And I thought that would be my life for the rest. És úgy gondoltam, hogy hát ez lesz majd az én életem. But God was so merciful to me. De Istennek sokkal több volt az ő tervében az én számomra. Among many people he used to bless me when I was still on the streets. És nagyon sok embert használ, de emlékszem, hogy még mindig az utcán éltem, utcagyerek voltam. Was a very rich woman. De és valahogy kapcsolatba kerültem egy nagyon gazdag hölgyel. I remember I used to beg around where she had this very fancy clothing store. És neki volt egy nagyon ilyen elegáns, ilyen luxus ruha üzlete, és nagyon sokszor ott járkáltam az üzlet körül. And one day she brought me to her apartment. És egyik napon ez a hölgy elvitt az ő lakására. And she was so rich that she had a swimming pool in her apartment. És annyira gazdag volt, hogy egy úszó medence is volt az ő házában. And I was looking at that woman and said, what's going on with this woman? She's crazy. És ugye azt gondoltam magam, hogy mi van ezzel a nővel, biztos meg van őrülve. Don't she know that I'm a criminal? Nem tudja, miért hoz engem ide, nem tudja, hogy én bűnöző vagyok. And there I was playing with her son on the floor. És aztán ott az ő fiával, gyerekével játszottam a szobában. While she was there preparing some food. És ő pedig valami ételt készített számunkra. And I always tell this because for me it's very funny. Rich people are so strange.
És ugye ez volt a benyomásom, hogy ezek a gazdagok annyira furcsák. They put a big plate like this. Mert vettek egy ilyen nagy tányért. And in the middle this lost food, you know, like this. És erre a nagy tányérra csak egy kis ételt raktak oda a közepére. With this thing, I don't know what is that. És nem tudom, hogy mi ez a körítés. With a leaf, you know. Igen, és hogy voltak ugye ilyen nagyon szépen megkomponált étel, mindenfajta zölddel. I said, where's the real food? És ugye kérdeztem, hogy hol van a valódi étel. And one day she said, Ronaldo, would you like to go to a Christian children's home? És megkérdezte, hogy szeretnél egy ilyen keresztény árvaházba menni? And I remember the only thing I asked her is like, do they have food there? És az egyetlen dolog, amit én megkérdeztem tőle ott, hogy vajon van ott elég étel? And I said, damn, that's my place. És hogyha van, akkor ez az én helyem. So I went to this Christian orphanage, and she was a Christian, and she supported that Christian orphanage as well financially. Tehát ez egy keresztény árvaház volt, és ez a gazdag hölgy támogatta anyagilag ezt az árvaházat. And that's where I stayed until I was 10 years of age. És itt maradtam egészen addig, amíg betöltöttem a 10 évet. Then I was transferred because they were having some financial problems, so I was transferred to another children's home. De ezután pedig mivel valami anyagi problémák voltak, egy másik ilyen gyerekotthonba kerültem. And there I stayed until I was 18 years of age. És ott maradhattam 18 éves koromig. When I was 16 years old, I met my family again. 16 éves koromban újra találkoztam a családommal. I had the opportunity to be in front of my father. Ugye volt arra lehetőségem, hogy az édesapámmal is találkozzam. And I remember it was very strange. És emlékszem, hogy nagyon furcsa volt. And because we have some kids here, I cannot tell, you know, what happened there. És nem tudok minden részletet most elmondani. But yeah, I had the chance actually to fulfill what I promised him to do. És volt lehetőségem arra, hogy azt, amit megígértem, azt véghez vigyem. And with this very sharp object in my hand, because he was the one that got that sharp object, a knife. Igen, és volt ugye egy kés. And he said, do what you said you would do. És egy olyan helyzetbe kerültünk, hogy azt mondta nekem, hogy tegyél, amit csak akarsz. And the temptation was high. És nagyon nagy volt a kísértés, hogy tényleg bosszút álljak. But I felt God's love and mercy for him. De mégis a szívemben inkább az Isten irgalmát és szeretetét éreztem. I remember threw away that knife. És emlékszem, hogy eldobtam a kést a kezemből. And I said to him, I forgive you in Jesus' name. És azt mondtam neki, hogy megbocsátok neked Jézus nevében. And he looked at me. És rám nézett. And he said, I don't care. És azt mondta, hogy nem érdekel. Away with your God. Away with your God. Tehát nem érdekel az Istened. And I said to him, I do this not because of you, but because of me. És azt mondtam neki, hogy nem érted teszem, hanem magamért. I want to be a better father. Mert szeretnék egy jobb apa lenni. I want to be a better man. Szeretnék egy jobb ember lenni, jobb férfi lenni. And I remember it was like taking this heavy load out of my back. És emlékszem, hogy olyan, mint amikor ez a nagy teher legörült volna a hátamról, vállamról. Yeah, and I don't like to talk about this part because I always get emotional. Ugye nem annyira szeretek erről beszélni, mert mindig elérzékenyülök. Not because it hurts. Nem azért, mert fáj, but because I can see the power of God. hanem azért, mert látom Isten erejét ebben a pillanatban. It's the power of God that changed a person like me. Mert ez Isten ereje, hogy megváltoztatott egy olyan embert, mint aki én. It's the power of God that brings me here in front of this nice Hungarian people. És Isten ereje az, amely idehozott engem szép magyar gyülekezet elé. Is the power of God that took me to more than 18 different countries in the world. Isten ereje az, amely a világ több mint 18 országába elvitt engem. It's by the power of God that now I speak 5 languages. Isten ereje által beszélek most 5 nyelven. It's because of him that I've been in front of ambassadors, UN personnel. És Isten kegyelme által beszélhettem nagykövetekkel, vagy ENSZ képviselőkkel. And this fulfill what Psalm says, I don't know if it's 27, it says that God, he takes out of the dust the need and put him to sit with the princes of this world. És ez az, amiről a 27. Zsoltár is beszél, hogy felemeli a szűkölködőt a porból, és a királyok közé helyezi. And all of this because Jesus saved me. És egyszerűen azért, mert Jézus megmentett engem. I'm married for 18 years. 18 év vagyunk házasok. I think I fulfill my wife's desire for her.
Úgy gondolom, hogy igyekszek gondot viselni a feleségemről. The only two requirements she had that needs to be a man taller than her. Mert amikor megházasodtunk, mondta, hogy a férjével szemben két elvárása van, hogy egy olyan férfi legyen, aki magasabb nála. And that would make her laugh. És hogy aki megnevetteti őt. And then she's very pleased with it. És ő mindeddig nagyon elégedett vele. Yeah, I'm sorry. I need to tell a very short version, but yeah, I think you had enough of me for today. Sajnálom, ez csak a rövid része, vagy a rövid verziója az én bizonyságtételemnek, de tényleg rövid szerettem volna lenni a mai napon, hogyha van kérdés, akkor nyugodtan. But if you want later on, you can make questions, or I will answer all of Nyugodtan those. kérdezzetek akár most is, vagy utána, és itt vagyok, szívesen válaszolok. Okay. Köszönjük szépen!